Annyira rossz basszus, hogy mindenhol ott van ez a kicseszett játék. Komolyan mondom, legközelebb az lesz basszus, hogy megfordulok és mögöttem van egy Among Us, nézzétek. Na tehát itt is vagyok a The Return to Freddy's 2 Winter Wonderland, és akkor hát visszajöttünk ez a játékhoz, ugyanis nem váltottam a játékot, mert hogy találtam contentet, ugyanis itt ugye volt valami olyasmi, hogy ha jól tudom, valahol lehetett játszani a régi verzióval. Na szóval ezzel akartam játszani. A klasszika, a fülem. Neked ez nem tetszik, és akkor ezután meghallgatjuk a devnotokat, majd visszamegyünk ugye az utolsó pixel világban lévő glitchhez, és hát akkor azzal fogjuk itt hagyni ezt a játékot, és találtam egy eléggé jó játékot következőnek, úgyhogy arra készüljetek majd fel, és akkor utána majd ratyony játékok, meg szavazás, és hát akkor így megyünk majd igazából tovább. Szóval akkor ez a Classic Return to Freddy's 2 elvileg. Egyértelműen a Puppetben vagyunk, ugyanis hát könnyek mennek le az arcomon. Nem tudom, nagyon költői volt. Kinyílott a szája a Sugarnek. Bal oldalamon ki van egyébként? Jobb oldal Sugar van, bal ez ki? Error. Én nem tudom, hogy itt mi történik. Ó, itt lehet váltani a grafikát csak így runtime közben. Ez eléggé jó egyébként, hogy csak úgy tudod változtatni a grafikát csak úgy, amikor akarod. Mindegy, játszunk release-kori grafikával, tehát akkor $60 hetente? Az nagyon kevés. Az iszonyatosan kevés. Hogyan izélek oldalra? Úgy tűnik nem flashelünk oldalra. Szóval elvileg ez volt a játék, ami remake-elve lett, ugye? Halló? Ez ki volt? Mi történik? Az mi? Jó, hogy itt ezt is kell húzni. Öröm tudni ezt. Jó, nem tudom, ez komplikáltnak néz ki. Sokkal komplikáltabbnak néz ki, mint a másik. Szóval két dolgot kell egyszerre húzni, megy már innen az egértöltő. És van egy toxikus méterünk is, ugye? Szia, Freddy. Picikét úgy néznek a karakterek, mint egy gyurmából csinálták volna őket. Ja, szóval ezt nem kéne úgy sokat. Miért van csokiból egyébként a ventilátorunk az asztalon? Szia. Te rád... Értem. Szóval, hogyha ő itt van, akkor szerintem maszkozunk inkább. Az egy jobb ötletnek tűnik. Szóval akkor ez volt az eredeti, hát egy picikét igen, jobb a remake-elt verzió határozottan. Ugyan látom, nem nagyon lehet semmit se klik... megvan. Én minden egyes játékban folyton megtalálom, örülök, hogy itt is megtaláltam. Szóval akkor most ezt fogjuk kivinni, hogyha minden igaz. Azt egy picikét hiányom, hogy nem lehet balra és jobbra flashelni. Ez egy eléggé nagy része hát a mostani játéknak, ugye? Úgyhogy ez érdekes, hogy nem lehet úgy nagyon flashelni így oldalra igazából. Picikét, hát nem picikét, hanem nagyon is hiányolom, ugyanis hát ez hatalmas része ugye a gameplaynek, tehát hogy hogyan fogunk mi balra-jobbra itt izélni, azt nem tudom. Na mindegy, nem az a lényeg, szóval ennek a játéknak a készítője szerintem azt mondta, hogy mi volt idegesítő a FNAF 2-ben, Music Box rendben, akkor csináljunk belőle még egyet. Tehát ez így jött létre ez a játék szerintem. Ez a... Mik ezek a cseppenés hangok, basszus, hol vagyunk, egy bányában? Nem értem, hogy mik ezek a csöpögés hangok. Beázott a hely, vagy mi a tökön van? Nem volt pénz felújítani a plafont, vagy... Na mindegy. Mindegy intézményt majd az állami támogatásból megoldjuk. Szóval, hogyha Freddyt látunk, akkor elvileg maszk. Mert hogy ő nem nagyon szerette a flashlightomat, amikor utoljára próbáltam ezt. Szia. Ja, veled tudunk ilyet is. Bocs. De rendben, Freddy. Elment. Lehet meg kellett volna hagynom a fungályt, mert egyáltalán nem tudom, hogy mit kéne csinálnom. Téged kell majd ráznunk? Nem, csak ebbe a szobába lehet rázni. Megspamalom picit, hát ha elérünk vele valami hatást. Szóval most akkor mi is a célunk azon kívül, hogy túlélünk, de miért? Azt gondolom elmondtam volna a fungályt, hogy nem vagyok olyan hülye és elszkippelem egyébként. Csak azért skippeltem, mert úgy gondoltam, hogy hallottuk már, de akkor ezek szerint nem. Tehát csak ebbe a szobába lehet rázni. Minek?
Miért ráznál? Hova tűnt Freddy? Hol... What? Freddy ez megszűnt létezni. Ő csak úgy elfelejtette a létezést. Nem probléma igazából, meg vagyunk mi szerintem így is. Jó, nem fogom kivinni ezt az egészet, csak mondom, kipróbáljuk, hogy mi az, ami remake-elve lett egyáltalán. Ezután megnézzük még egy beta textúrákkal ugye még egy night-ot, és akkor azután nagy valószínűséggel meghallgatjuk a dev note-okat ugye mindenkitől, és hát akkor megcsináljuk az utolsó cuccokat. Hogyha jól tudom, csak egy darab csillag van ebben a játékban, amit megszereztünk már. Tehát sajnos nem fogunk egy endinget kapni, vagy egy csillagot azoktól a pixelártos minigémektől, ugye, amik hát vannak, de viszont kapunk lore-t, és én ezt fontosnak találom, úgyhogy meg szeretnék mutatni mindent, amit tud ajánlani ez a játék a csatornán, úgyhogy akkor visszamegyünk majd, és azt is megcsináljuk szépen. Egyelőre minden pofon egyszerűnek néz ki, mert nagy valószínűséggel be vannak bugolva az animatronikok. Ebben nem vagyok fix. Ezen ne kótoljon engem senki, de szerintem be vannak bugolva. Mert hogy Freddy és Chica ugyanazon a helyen van, nagy valószínűséggel, mert Freddy sehol máshol nincs. És hát nem léphetett le. Mondjuk hát, hogyha animatronik lennék, akkor én nekem legelső dolgom szerintem az lenne, hogy lelépnék. De nem hiszem, hogy ő elment, mert nincs annyira intelligens. Hülyék, basszus, hát robotok. Azt még érdekesnek találom, hogy úgy oldották meg ezt a generátoros cuccot ugye az eredeti játékban, hogy hát resetálni kell, és ez csak úgy magától megy lefele, ezt nem neked kell generálnod. Az úgy szerintem egy jóval jobb megoldás, mint ez. Mert ez így, tehát ez a... Volt egy dolog, ami idegesítő, figyelj akkor még egyre belőle. Na, mi lesz most? Na most már felénk néz Sugar, aki ilyen low budget candy. Mi van a kékkel, akiről nem tudjuk, hogy ki? Emlékszem rá, hogy ki, de mégsem. Szóval, hogyha te vagy Sugar, akkor te... lennél ki a tököm? Te nem a magyaró ember vagy, nem? Te csak úgy vagy. Hát jó, szerintem sose tudjuk meg, hogy ő ki, mert hülye vagyok és nem emlékszem rá. Lássuk a demót, kíváncsi vagyok a demo textúrákra, hogyha ez nem csak a menüre érvényes. Nem csak a menüre érvényes, látom itt is, na. Mesélj nekünk te addig valamit. Wow, hogy néztek ki a szobák? Így legalább lehet látni valamit a kamerákon flash nélkül. Aha, jó. Meg lehet, hogy nem akarok inkább látni semmit. Ez itt a pince, elvileg, apostrófokban. És hát, hogyha ő kijön, akkor őt kell majd megráznunk ott. Kús Foxy, te nem is létezel Foxy, te miről beszélsz? Szia! Azzal én mit kezdjek, hogy ő ott van? Freddy mozog. Oh. Te neked ezt kell, nem? Azt kellett neki. Nem téged kell megrázni, hanem a másikat, jó. Szóval pince, szóval ők jön, megrázzuk, többiek jönnek flash. Vagy mi az? Mask. Eléggé easy-nek néz ki. Eléggé easy, nagyon-nagyon easy inkább. Viszont látásra Fungály magunkra is hagyott minket, mi pedig megpróbálunk itt valamit tevékenykedni ebben a gyönyörű szobában, ahol még mindig csöpög valami. Mi? Hogyan éred el, hogy még mindig csöpögjön valami? Miért nem tudjátok megcsinálni a tetőt? Miért kerül annyira, nem annyira drága? Bonnie, ez be tud egyáltalán jönni? Vagy ő csak ilyen, tehát hogy... Eldugaszolta basszus a ventet. Szerintem olyan dagadt, hogy beszorult és nem tud kijönni amúgy. Szóval ez szó szerint egy FNAF 2 remake, gyakorlatilag csak az idegesítő részt megduplázták belőle. Wow, nem tudom, hogy hogyan érezzem magam efelől. Úgy kifejezetten azt nem tudom, hogyan érezzem magamat a kicseszett csoki ventilátorról, tehát ez itt mi? Ez mi? Ezt nehogy azt mondjátok, hogy az fém akar lenni, tehát az egyértelműen csoki, vagy fa. De hát nem szoktunk fából csinálni ventilátort, mert megvan rá az indokunk, hogy miért nem csinálunk fából ventilátort, maradjunk annyiban. Nem éppen a legaktívabbak az urak ezen az éjszakán, ami nem probléma, mert nekem jó. Maszk neked? Ja.
Oké. Viszlát. Mit tudom én, megrázom csikát. Megtehetem, nem? De, akkor miért ne tegyem? Jó. Szerintem meg is vagyunk igazából a második night is, tehát totál semmi dolog nincsen, ami úgy nagyon-nagyon veszélyforrás lenne számunkra, mivel crackdek vagyunk. Akkor ezután meghallgatjuk szépen a dev nódokat, majd pedig átmegyünk és megcsináljuk a legutolsó részét a lore-nak, aztán aztán búcsút veszünk szépen a Return to Freddy's 2 Winter Wonderlandről. Ez szerintem egy eléggé jó remake-je ennek a játéknak, ugyanis ez a játék, ez szó szerint csak egy idegesítőbb FNAF 2. Hihetetlen, ki tudták hozni azt a minőséget azzal a mélységgel, ugye lore-ban meg mindenben, ebből a játékból, mert itt hát nem nagyon sok minden történik, valljuk be azért. Itt van Sugar néz minket, ez meg... Hát ő is próbál nézni minket, csak ő nem éppen van egyben sajnos. Na, akkor hallgassuk meg, miket tudnak mondani a fejlesztők a játékkal kapcsolatban. Nem hiszem, hogy le fogom fordítani, mert nagyon-nagyon sok munkának tűnik. Én nekem pedig bárcsak lenne annyi időm basszus a földön, úgyhogy akkor extrák, és akkor... Ez volt, igen, Developer Insight, szóval Susslorddal kezdünk, mert ő nagyon szász. Hi, I'm Susslord, the director of Winter Wonderland. This game was probably the most ambitious project I've ever worked on, Egyértelmű. and it was pretty much an amazing experience. First of all, let me start from the beginning. When the game started, it was being made by Blackboy74. Him and a couple of friends of his were pretty much trying to remake the Return to Freddy's 2, and it was pretty much in development hell. No one was motivated and actually wanted to work on the game. Team members kept quitting, so he shelved the game, but Maximum Elevapor, who was this game's project manager and co-director, he was talking to me in a Discord call about the canceled 2R, and he was just mentioning how it was cool, and out of the blue, I had no rhyme or reason. I just was like, I'll try to finish the game. Because from what I had heard, pretty much everything had been rendered, and it just wasn't finished being programmed. And as a programmer by trade, I was like, okay, I'll finish the game's code and release it. I looked at the old game's graphics, and I thought they were awful. like, just completely being honest, I did not like the way they looked. So, me, Nomoke, Tech Owl at the time, Vapor, and some other friends, we made a group chat, and our plan was, alright, we're gonna remodel the characters, re-render the rooms, program it, and call it a day. And as time went on, like, you've played the game, there's a lot more than that. We added all the repair sections, we added the overworld, we added the cutscenes. It was... The game started as a small idea, and just expanded into something much bigger. But through the game, I met amazing people. Before the game started, I had no clue who Marissa was, who's now one of my best friends. I wasn't too close to Nomoke and Ivan Nugget, and again, through the game, I became close friends with them. As someone who's going to college for video game design, I learned a ton of just useful information to use, and honestly, I don't think I'm ever gonna have an experience or game like Winter Wonderland, but the fact that I did get to have it is just amazing, and it's an experience I would never give up for the world. And also, the reception that, like, the game's gotten from just, like, fans and people excited for it. It's the first time I think I've ever had hype built up for a game I'm making, and, like, people looking forward to teasers, because we did teasers for this game, and I absolutely love teasers, so that was just a great thing we got to do. And as just a fan of the Return to Freddy's, I've been following the Return to Freddy's game since 2015, maybe even 14. Like, I love the series, and I loved what I was able to do and contribute with it. As you may have heard by now, we are planning on making a sequel to this game, and I just want to say thank you for your support, and I'll see you then. Haló? Ezt meg kell majd keresnem Game Jolt-on, basszus, szóval ennek a játéknak terveznek egy folytatást. Welcome to my developer insight for the Return to Freddy's 2 Winter Wonderland. I'm the lead modeler of the game. I was contacted by my friend Nomak, or Nomoke. He asked me if I wanted to be the modeler of this game, because Susslord was looking for a modeler.
I modeled Bonnie first, then Chica, then Foxy, and then Freddy, and that's the I left Freddy for last because the team did not know what we wanted for Freddy to look like. We eventually settled on making him look like he was from 5 Nights at Freddy's 2. I eventually got around to modeling Sugar and Doug. Sugar was the more difficult one to come across. According to Maximum Elevator and Susslord, they originally wanted to leave Sugar out of the game, but I didn't want to see the character go to waste. So I decided to ask if I could redesign her. I went into my art program, Clip Studio Paint, and started sketching out something that looked a bit more original. Sugar was planning to wear a sun hat, but it was quickly scrapped due to everyone not liking it that much. Eredetileg sapka lett volna rajta, de senkinek nem tetszett, leszedték a sapkáját. Bonnie and Fredbear left to model. Lockjaw and Fredbear were already modeled by 2 other people. Lockjaw was already modeled by Namoke way early on in development before I started working on Bonnie. Fredbear's model was made by Tech Owl before he left the team and internet, but because of the models looking different from my own style, Susslord requested me to edit the models to look more in tone with mine. After I finished the models, I eventually started spriting things for the overworld. Nomak was originally in charge of doing the overworld. Ő csinálta 2D sprite-okat is a pixelártos részekhez, nem csak a 3D modelleket. Az kemény, na az tehetség kell. The overworld at least took 3 weeks to finish, but because I decided to do it in all one image instead of doing it with tiling instead, it eventually made the process a lot more difficult than it needed to be. Susslord eventually wanted me to do the Night 6 cutscene because he got lazy and he knew I also animated in Source Filmmaker at one point. So I eventually animated Spring Body getting up in that specific cutscene. Afterwards, the team decided that the animations of the animatronics being in front of your desk in the office didn't really look that nice. So I suggested that I can reanimate them and pose them in a nicer way. The last thing I did for this game was animate Lockjaw's jump scare in the Lockjaw repair part of the game. And that's a wrap for my developer commentary. If you're interested in any other projects that I do, follow me on Affordable Puns on Twitter.com and the Thanks Wolf at GameJolt.com. Also, trans rights are human rights. Jó, szóval azt mondtam, hogy beszélni fogok róla, ugyanis azt mondták, hogy a 2D-s rész, a pixel art az egy nagy fotó, nem pedig kis tájlok, amit egyáltalán nem értek, hogy miért úgy csináltak. Tehát ezt most nagyon-nagyon röviden elmagyarázom nektek érthetően. Tehát, hogyha tájlokkal dolgozunk, akkor az azt jelenti, hogy tegyük fel, most itt a Epickel demonstrálom, hogy tegyük fel, hogy akarunk egy 1x3-as mappot, akkor az így néz neki tájlokkal, ugye 3 különböző dolog, de viszont az azt jelenti, hogy helyet és időt nyerünk ezzel, ugyanis egyszer kell lerajzolni, és tudjuk duplikálni 3-szor. Ez jelenti azt, hogyha tájlokkal dolgozunk, ez itt egy tájl. Na de ehelyett úgy csinálták meg a mappot, hogy nem ilyen kis részlegekből van, hanem a map maga az egy egész nagy sprite, amit mindet be kellett rajzolni. Ezek nem ismételt és sokszorozott dolgok, ez egy darab nagy kép. Tehát ahelyett, hogy lerajzolták volna egyszer, és duplikálták volna annyiszor, hogy kijöjjön az, ehelyett valamiért egy nagyban rajzolták, aminek semmi értelme. De mindegyik következő Maximum Elevator lesz. I'm Maximum Elevator, and I was the second in command and project manager for Winter Wonderland. I have a bit of history with this game, as this initially began as a revival of Black Boy 74's The Return to Freddy's 2 Rebooted, and I was part of the original team. Sometime after 2R's cancellation, I was talking with Susslord about it one day in a Discord call, when he out of the blue decided to form Luminance Productions and bring the game back. I rendered just about everything for the main game, plus the cutscenes, and made sure the other team members got their tasks done, like in Among Us. That's all I have to say. Az elején azért kezdtem el röhögni, mert egyszer nem tudom komolyan venni még mindig azt a nevet, hogy Susslord basszus. Másrészt annyira rossz, hogy a végén még bele is mondják azt, hogy én voltam az, aki tartotta a rendet, és biztosra mentem abban, hogy mindenki befejezte a taskját, pont úgy, mint az Among Us-ban. Annyira rossz basszus, hogy mindenhol ott van ez a kicseszett játék. Komolyan mondom, legközelebb az lesz basszus, hogy megfordulok, és mögöttem van egy Among Us, nézzétek? Jó, Toonster következik. I am Toonster Games, and this is my developer insight for The Return to Freddy's 2 Winter Wonderland.
I was originally working on this project starting back when it was called The Return to Freddy's 2 Rebooted. I was very interested in this remake of the game due to it staying rather true to how the original style of the game was, but looking much better at the same time. I was a beta tester for 2R, and I was really liking the progress shown for it. I thought it looked really good. And I was really saddened to see that it got cancelled, because I felt it was one of the best remakes of the game that I've seen out there, and it was a shame that it ended up the way it did. Fast forward a few months later, and I met up with Susslord and his crew. And one night during a call, we were talking about the canceled 2R. And then we thought, well, why not bring it back? And that's how it all started. That's how I began working on Winter Wonderland with everybody. I'm very proud of what the team has accomplished with this game. I think a lot of what they've done together is really good. A lot of the assets everybody's made is like really talented. They're all very equally talented people. And they've all been really great and fun to work with. And I'm glad that they did this game right. TRTF2 I've always had a very soft spot for, as it was the reason I originally joined GameJolt, as I wanted to follow the game and stay up to date with it. And because of that, it's the reason I essentially got into making fan games. And I wanted to see someone try to make something right with a revival of this game. I hope you enjoyed this game. I had a lot of fun working on this with everybody, and I think they all hope that you had fun with it too. Now I'm being held at gunpoint by Susslord to say this, so we fly high, no lie, you know it, ballin'. That's all I gotta say. Go check out everybody else's developer insight, or better yet, go check out the rest of this menu that isn't just a rip-off of the 6 Horrors 2 one. That's about it. Thanks for listening. See you later. Peace out, home dog. Peace out, home dog. Öröm látni egyébként, hogy az emberek, akik csinálták a játékot, nem azok a tipikus ilyen minden nap öltönyben ülnek, basszus, aztán ilyen totál embertelen pókerarccal nézik, basszus, a világot, ahogy szétdől a szemük előtt, de tök mindegy nekik, mert nekik van pénzük. Nem, ezt tényleges emberek csinálták, akiknek van normális személyiségük, meg minden. And I worked on Winter Wonderland as a minor modeler, sprite artist, and I also made this really cool extras menu. When Speciális originally restarted this project, I had decided to decline the offer of making all the models, since I was pretty busy with some other projects at the time. Instead, I had recommended my buddy Marissa to Susslord, so ő mondta, hogy Marissa csinálja a modelleket eredetileg. Although there were some models I did want to do. Those were Freddy and Lockjaw, since those are the big bad TRTF mascots. While I made Lockjaw, I was given the reference to base it off the early versions of him from TRTF 2, 3, and 4, with some elements of TRTF 5 Lockjaw in there. I decided to make him look more realistic in some areas by giving him a suit with a bow tie instead of just some blue shirt with some buttons. I also decided to give him a hyper-realistic fedora based off one I made for a certain Scatman John model. With Freddy, I was going to pitch a older Freddy model I had made for a different project with some adjustments, but later on Marissa just decided to make a whole new one. Along with making a new Freddy model, she had also improved upon my Lockjaw model by making it look more like a ventriloquist doll named Frankfurt Burton, instead of some weird man with tetanus. Spreading-wise was pretty similar, where I'd made a rough layout of how things were going to look, and then Marissa heavily improved upon them. With the extras menu, though, it was a completely different story. I immediately took the opportunity to make it, since the original version of TRTF2R that Black Boy was making straight up ripped off the extras menu I made for 6 Horrors 2, and I felt that there were some things I could improve upon. My goal was to finish it in a weekend, but that didn't happen whatsoever. I underestimated what I had to do for it, especially this audio player. With some personal issues also taking my time away from working on this, it took about roughly 2 weeks for me to finish the extras menu. I would say that to me, it is a huge improvement to the previous menu that I had made before, and it's overall pretty cool, and I hope you agree. And with that has been my insight for what I had worked on for the Return to Freddy's 2 Winter Wonderland. Rendben, kemény. Hello, TRTF fans. My name is Ivan Nugget that's my username on the internet. And as you read from the description, I made some of those games and helped creating them. I also helped create other games that are made by other people that are more popular than me. I enjoyed working on Winter Wonderland with everybody. The whole team are great people, really nice friends, you know.
I enjoyed working on the voice lines that I did for the game. That's all I gotta say. Peace off. Hanyat vágta magát basszus a végén. Szóval akkor ezek szerint ő csinált voice-okat? Az viszont nem volt itt leírva, csak szimplán annyi volt leírva, hogy ő is 3D modeller. Na mindegy. Lehet megtaláltak a voice aktorunkat hozzá. My name is Winsomeless. I animated most of Winter Wonderland's jump scares and programmed the entirety of Classic Mode. When I was ő csinálta a jumpscare-eket és a Classic Mode. Wonderland team, I was supposed to have a much more minor role than I have now. If I remember correctly, I did renders for the game page, the initial teasers, banner. Of course, as the game went along, plans got much bigger, and I ended up animating a lot, like jump scares and 360 renders of the animatronics. Ő csinálta 360 fokos rendereket is. And then, of course, Classic Mode. Overall, I'm very proud of what the final product of this game came to be. I hope you guys liked it too, and I'm very honored that I got to work alongside such a great team of many other talented people. Rendben, és hát akkor Brime maradt utoljára. Hi, my name is Brime, and I worked as the environmental modeler and cutscene creator. És hát a cutscene-eket és a helyeket, a helyszíneket. When I first started working on this project, I was tasked with creating an environment that not only had an identity of its own, but also reflected the original design of TRTF2. To fulfill the requirements set by this note, I decided to have the game take place in a building heavily under construction, with a winter theme attached to it. I got no concept arts to base the environment on, so everything you see in the game was completely designed by me. To make matters more interesting, I made this entire map for an older version of this project, directed by Blackboy74. As most of you already know, that version got cancelled for quite a few reasons, so for a while I thought that this map would never see the light of day. That all changed when one of the old team members contacted me, because he and some of his friends, or old team members, wanted to continue working on this project. When I joined this new team, I've updated the lighting of this gigantic map, and even added a few new props to make the scene look even more appealing. Turns out, creating a realistic-looking cutscene is an incredibly difficult job. Not only did I have to worry about multiple wind, rain, and lightning simulations, I also had to make sure that the scene was optimized enough so that we don't have to pay for a render farm. I had to learn quite a few new techniques that I'm quite thankful for, and I can't wait to use them for my future projects. Rendben, elmondom akkor, hogy mind kezdtem röhögni félúton. Nekiálltam olvasni a leírást, és azt írja a leírás, hogy Brime valószínűleg a legutolsó Cinema 4D felhasználó az egész föld. Igen, a Cinema 4D az kezd kimenni a divatból, ugye a Blender, Maya, meg a 3D Max által, ugye hát azok kezdik kitolni ugye a helyszínből, de egyébként a Cinema 4D is egy 3D modellező program. Szóval akkor most visszamegyek, és megpróbálom megszerezni azt a 2 dolgot, ami hiányzik. Megpróbálok bekapcsolni mindent, és kikapcsolni mindent. Ez így nekem teljes mértékben megfelel. Na, ezek itt fair beállítások, szóval akkor megpróbálok egy new game-et kezdeni, és nagyon... Reset your current save file. Én nem azt akarom. Szerintem mi van, hogyha kiviszek csak egy random night-ot? Megpróbálom kivinni gyorsan a night egyet. Elvégre be van kapcsolva a fast nights, tehát nem szabad, hogy annyira sokáig tartson. De mindegy, megpróbálom kivinni, és akkor, hogyha kivittem, akkor majd jövök, és remélem, hogy be fog dobni a pixelártos világba, mivel ott kéne megszereznünk ugye a lore darabokat, amik hiányoznak. Ó, hát ez így milyen jó, bassz. Nem teheted ezt. Csezd meg. Nem szabadna nullára állítani? Technikailag értelmes, hogyha az volt a baj, hogy nullára állítottam a generátort, ugyanis hát, mert tehát, hogyha nullával szorzunk meg akármit, akkor az, annak nulla lesz egyből az értéke. Szóval akkor meg lehet, hogy nem nullára kéne állítani. Szóval, na, lássuk, miben élünk. Tehát, generátor, üdvözöllek, figyelni foglak, mert tudom, hogy te nagyon-nagyon szeretsz így lefele menni basszus húzamosan.
Ezt nem csináltad, basszus. Jó, szóval maradjunk annyiban, hogy ezeket így hagyom, és hát akkor csak a radart meg a Fast Nights-et kapcsolom, meg esetleg elviszem a Music Box Speed-et. Szerintem ez a Generator Outages gomb, ez bugos, ugyanis hát annak azt kéne csinálni, ugye, hogy nem ehessen el a generátor, viszont ez inkább azt csinálja, hogy egyből levágja az egész generátort, ahogy elindul a night. Itt van Foxy, wow, itt spannol. Sose láttam őt, az őszintét megvalva. Őket természetesen láttam. A generátor nagyon-nagyon gyorsan megy le. Számomra most ennyi lesz az egész night, basszus. Húzom felfel a music boxot, amiközben nézem, hogy akármelyik animatronik szeretne mozogni, de valószínűséggel nem fognak mozogni. Hogy ez a gomb mit csinál, azt nem tudom, hogy ez itt mi, ez a piros, azt sem tudom, de viszont azt tudom, hogy ez a tetves generátor, ez ugyanúgy megy lefele, basszus. És visszadom minket ide. Jó, akkor most viszont megcsináljuk az összes lore részleget, és akkor itt hagyjuk a Return to Freddy's 2 Winter Wonderlandet, szóval akkor nézzük csak a hiányzó lore részlegeket. Remélem, hogy nem kell ugye az elejétől újra kezdeni, de az a probléma, hogy nagy valószínűséggel újra kell kezdeni sajnos. Szóval eljövök ide, Sass Metro az nagyon nagy mágos amúgy. Szóval igen, újra kell játszanunk az összes night-ot. Mindegy, mert nagyon-nagyon gyorsak a night-ok, mi ilyen 2 perc egy night, úgyhogy én szerintem végig afkolom őket, és hát akkor ja nem. Úgy van megcsinálva a játék, hogy... na várjunk. Igen, úgy van megcsinálva a játék, hogy számolja, hogy mennyit szedtünk össze. Tehát akkor ez az utolsó előtti glitches rész, azt hiszem. Tehát akkor ezután már csak egyet kell megcsinálni. És akkor végeztünk. Szóval ez az utolsó, vagy ez az utolsó előtti, vagy ez az utolsó glitches rész, ami hiányzott nekünk. Nem vagyok benne biztos, de minden esetre most akkor követjük a puppetet, és akkor hát vagy ez az utolsó, vagy ez az utolsó előtti, nem tudom, következőnél megnézem, hogy kapunk-e valamit, hogy a következő overworldben is lesz-e egy bugos hóember. Hogyha jól tudom, a Night 2 az egyik megjött a Purple Guy és static. Szóval akkor mi most már tudjuk, hogy egyáltalán nem számít, hogy melyik night-ot csináljuk meg, és melyik glitch object megyünk bele, ugyanúgy, ugye, hát a következő minigémet kapjuk meg. Tehát most akkor reszetelődnek a pixel artos részek, és hogyha bemegyünk a glitch világba, vagy pedig jól csináltuk, vagy végeztünk azokkal, és igazából ennyi volt a lore. Sass Metrót azért még egyszer utoljára meg kell említenem, basszus, tehát azt nem hagyhatom ki. Glitch hóember van. Hova viszelte el most engem? Ez ugyanúgy a puppetes minigame, ez elvileg totál ugyanaz. Megcsinálom még egyszer, de szerintem ez totál ugyanaz. Szóval, hogy véleményt mondjak a Return to Freddy's 2 Winter Wonderland remake-ről. Mivel nem ismertem az eredetit, ha bár most már megismertem, ez egy hatalmas nagy upgrade volt abból, és egyébként ez volt szerintem az egyik legsimábban futó és legletisztultabb click team játék, amit láttam. Úgy alapjáraton jó volt, nem volt túl nehéz, ha bár az utolsó night-on kaptam néhány RNG-t, ugye, mert hogy eléggé két oldalra jöttek egyszerre, amit nem lehet levédeni. De mindegy, erre csak egyszer volt példa, hál' Istennek, a többi próbálkozásom nehézebb a saját baromságomba haltam meg. Na mindegy, akkor holnap jövök egy másik játékkal, akkor itt búcsúzunk elektrojátéktól, szerintem egy nagyon-nagyon jó volt, kap tőlem vét, és nagyon nagy arcok a készítők egyébként, mert tényleges emberek. Ezt úgy ki kell jelentenem, mert a legtöbb játékfejlesztő cégnél nem nagyon lehet látni, hogy van akármi élet. Tehát nem tudom, eléggé úgy néz ki, hogy mostanában a gaming industry inkább arra fele megy, hogy a pénz, ami át felhúz, ezt meg kéne változtatni, de hát mit tudok én, nekem még nincsen kiadott játékom. Még. De mindegy, akkor további infok minint vannak. Lent elérésben van egy Discord server link, lépjétek be, hogyha be akartok. Jó a közösség, és akkor holnap találkozunk majd abban a játékban, amit hozok, ami fix, hogy jó lesz. Tehát most felmentem és game jolton voltam. Több mint fél órát ez a videó előtt, úgyhogy most kiválasztottam egy olyan játékot, ami szerintem jó lesz, és akkor találkozunk majd abban. Csőztök, Hali!